én már elfáradtam. Hát én jobban bírok. Igaz-e? Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Hát de ha megállsz, akkor mozgófelvétel nincsen. Csak állókép van. Hát, apa mit csinál? Mosolyogjál is, nyújtsd rá nyelvedet. Igen, kamerázol? Igen. Akkor kimegyek a képből. Hát, jaj, de arany. Hát, nagyon aranyos. Ügyes vagy. Ügyes vagy, hát. Hát mit csinálsz? Úgy, bassza minden. De ügyes vagy. Úristen, azt a minden. Már repül. Kifáradt, már szuszok hallom. Nagyon ügyes vagy, hát. Mit csinálsz te, mi? Hát. Mikor rákérdezek, akkor mindig nagyon mondja, még elkezdi. Igaz, baba? Nincs ide. Nincs ide. De kis pacsok vagy. Úgy, ügyes vagy. Hát, nagyon ügyes vagy. Hát, hip-hop. Most apát figyeli, hogy mit csinál ez az apa. Csibe, nyomjad! Apa, hadd fotózza, nyomjad, hát, de ügyes vagy, hát, úgy. Úgy, mit csinál apa? Apa, mit csinál? Felveszi. Kuk, mondjad kuk, hol van hunor? Ott van a hunor. Jaj, de ügyes vagy. Igen. Új, de megkör. Ja, úgy van. Nem újja meg, nézd meg. Virágszám. Hát, így. Na? Úgy. Úgy. Hát. Úgy, így. Na. Úgy. Felveszed azt is? Miért ugrál, mit? Nincs legyek Úgy rajta. mondja, anyám. Odafigyeljen, nem így, ne odafigyelj. Mit csinálnak, fiam, igaz-e? Hát.